eddig volt a hangsúlyos. Marad viszont a labda a Barcelonánál. Messi. Nagyon nagy labda. Iniesta. Ott az Itzer, ott a harmadik. Ez nem igaz. Pedro. Hát hogy robban be a köztudatba ez a fiatal ember? Hát már lassan nem berobbanás ez, hát olyan formában játszik, hogyha ezt valaki azt mondja ki a szezont megelőzően, hogy barátom, kettesével lövöldözöd a gólokat majd bajnoki kupamérkőzéseken, és egymás követő harmadik találkozódon leszel eredményes, akkor szerintem minimum az, hogy hát kineveti, hogy nagyon szépen fogalmazzak azt az illetőt, aki ezt mondja neki. De hát nem lehet elégszer dicsérni. Pedro a gólszerző. 3-0. Gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy az első félidőben tudta tartani a Barcelonát és a barcelonai nyomást a Leoni